Hát mi lesz belőled, fiam? Teszik föl nagyon sokan a kérdést, amikor éppen nevelni szeretnék a gyereküket, vagy haragszanak rá, vagy éppen el szeretnék érni, hogy tanuljon, vagy válasszon magának végre pályát és szakmát. Többek között erről fogunk beszélgetni október 22-én Debrecenben, este 6 órakor az Aquaticum Debrecen Thermae Spa Hotelnek a Jupiter termében, a Rotary Club szervezésében, de emellett még lesz nagyon sok mindenről szó. Lesz szó a pályaválasztásról, lesz szó azokról a soft skill-ekről, amiket tanítanunk kellene, vagy tanítanunk kell a gyerekeknek, hogy alkalmazkodni tudjanak, és nagyjából pályaképesek legyenek a 21. században. Ezen kívül beszélgetünk különféle szülői mintákról, lesz itt tényleg pályaválasztás, itt tanácsadástól kezdve minden, úgyhogy nagyon-nagyon izgatottan várom, és tényleg nagyon sok szeretettel várok mindenkit, mert hogy nagyon-nagyon régóta vágyam azt, hogy Debrecenben lehessen előadásom, és ez most megvalósul. Tehát még egyszer október 22-én este 6 órakor az Aquaticum Thermal és Wellness Hotelben, a Jupiter teremben, a Rotary Club szervezésében várok mindenkit Debrecenben. Mi lesz veled, fiam című beszélgetésre Tibenszky Móni Liza barátommal, a Felelőszők iskolájának alapító ügyvezetőjével, sport és mentáltrénerrel fogunk beszélgetni, úgyhogy nagyon-nagyon izgalmas este vár ránk, úgyhogy gyertek és találkozzunk október 22-én Debrecenben.